Sziasztok, köszöntök újra itt mindenkit a csatornán. Ezt a vlogot most el szeretném kezdeni, hogy elkészítem a sminkemet olyan termékekkel, amik hiánypótlóak, és én nem szeretném ezt magamban tartani, hanem veletek is megosztani, milyen szuper dolgokat találtam én mostanában a drogériákban, leginkább a drogériákban, de lesz itt high-end termék is, és el szeretnék készíteni egy egyszerű hétköznapi sminket, kipróbálni ezeket a termékeket. Van, amit még nem próbáltam, van, amit már igen, és imádom, ezt hozzá szeretném tenni, hogy fantasztikus termékek, szuper áron, úgyhogy kezdjük el a sminket. Az első újdonság a Catrice-nek, ez a mattító primere, az Extreme Blur, és elnézést kérek, szerintem a hangomon is lehet hallani, én megfáztam, az orrom folyik, úgyhogy itt kérem szépen, lehet, hogy nem lesz a legtartósabb a sminkem ilyen állapotban, és kozmetikusnál is jártam, szóval a bőröm állapota is most kezd javulni. Szóval az első termék a Catrice-nek a mattító primere, ez egy újdonság, egy ilyen üveges tégelyben van benne, fantasztikus, én már ezt használtam zsíros bőrűeknek, nagyon jó, van hozzá egy kis spatula is itt a közepén, és extra külön kupa, nagyon jónak találom, hogy csak így bele kell menni, felveszem a terméket, és imádom. Sokkal hosszantartóbb vele a sminkem. Azt azért tudni kell, hogy nekem nagyon zsíros a bőröm, viszont ezt a primer csak oda viszem fel, ahol általában a legjobban át szokott zsírosodni a nap folyamán, az pedig természetesen, mint mindenkinél szerintem a T-zóna. Próbálok beszélni, de nagyon nehéz így megfázva. Beleadok mindent, hogy szép sminket készítsek. Az Essence-től egy újdonság, Silky Blur hidratáló, hosszantartó alapozója, amit én már egy jó párszor teszteltem, és azt kell, hogy mondjam, hogy zsíros bőrűeknek talán annyira nem, mert hogy egész nap nem mutat szépen a bőrömön, ahogy elkezd zsírosodni, úgy kicsit mozog is, viszont én ezt ma azért szeretném használni, hogy veletek együtt kipróbáljam. Fedése közepes, hétköznapra szuper alapozó, és azoknak is nagyon jó lehet, akiknek érzékeny a bőre, mert hogy nem tartalmaz alkoholt és parfümöt sem. Az univerzális ecset Makeup by Marionak tökéletes. Közelebb húzom a tükröt. Jobban lássak. Erre állítom rá ezt a szivacsot, amit egyébként a Pepco-ban vásároltam, és 500 forint volt egy szettben, de nekem kemény a szivacs, nem a legjobb. Hétköznapra egy közepes fedésű, természetes hatású, szuper kis alapozó. Nyomkodás utáni hegek ott vannak még az arcomon, egy kicsit átjönnek, de erre még fog kerülni termék. Az egyiket láthattátok egy haul videóban, az nem más, mint az Elfnek ez a korrektora, amit imádok. Ez egy nagyon krémes állagú, minimális, pici kell belőle, és tökéletes a fedése is, highlightozza, és a szemem alatt a színe miatt a Fair Warm, nekem nagyon szuper, viszont én most ezt szeretném kipróbálni, a korrektorát ennek az alapozónak az Essence-től, ez is a Silky Blur hidratáló korrektora, az árnyalat pedig a 70-es. Egy picit teszek a szemem alá, és a homlokomra először, és utána, mielőtt még meg nem száradna, azonnal a szivacsal eldolgozom. Szemhéjamra is, úgymond alapozásképpen, de csak tényleg egy minimálisat a maradékkal, ami ott maradt a szivacson. Oké, ezt láthatjátok is, hogy ki is highlightoztam. Karikák, azokat nehéz eltüntetni, de próbálkozunk. Azoknak, akiknek egy minimális fedésre van szükségük, nem pedig nagyra, egy lágyabb formula, vékonyabb, ő pedig inkább vastagabb és krémesebb, szóval jobban fed az Elf, de szerintem ez a Catrice is teljesen rendben van, és amivel szeretném fixálni, az nem más, mint a Trendy Tapnak ez a Loose Setting Powder-e, ami fixál és mattít, tökéletes. Apró mimikai ráncokban a szemem alatt, akkor utána kijavítom a szivacsal, és közvetlen fixálom le, nem pedig azt fixáljuk le, ami már belecsúszott. Ó, és mielőtt még lefixálnám az egész arcomat, van egy másik termékem is, Soft Blur mattító púdere, Matte Airbrush Powder, kicsit a csomagolás, hát általában a drogériáknak ez a probléma. Másik oldalát veszem a Makeup by Marionak, belemegyek a termékben, nagyon jól felvesz belőle, ahol ott volt még egy-két pattanás és pirosság az arcomon, azokat ez nagyon jól lefette. Így tudom legtartósabbá tenni a sminkemet, hogyha reggel mattal indítok, és a nap folyamán, ahogy újra zsírosodik, lesz glow, és a nap
végére, estére pedig már nagyon-nagyon zsíros. Nagyon ki van a szám is száradva, nagyon meg van viselve a betegség miatt és a megfázás. Natural Glow Bronzer a Trendy Topnak annak idején nagyon tetszett, és most elővettem újra a fiókból. Nézzétek meg, mennyire szuper természetes színe van. A hajtöveknél és a homlokomnál is szeretem lebronzosítani, hogy egy kicsit dimenzióba hozzam újra az arcomat, és ne legyen annyira egyhangú highlighter a Catrice-nek, ami fehér, kicsit kékes, csillámos, arcomra nem szoktam használni, kimondottan csak a szemsminkemhez, de mutatom nektek, hogy van egy ilyen. Mostanában az elmúlt hetekben nagyon szerettem a Melt Cosmeticnek a Stargazer highlighterét, és ez így néz ki. Champagne, kicsit pezsgősebb, arany, világosabb, nekem tökéletes, és ehhez használok egy Charlotte Tilbury mini ecsetet, amit én nagyon-nagyon szeretek, és felviszem. Ezt elfelejtettem nektek mutatni, a L'Oréal Parisnak a Lumiglotion 902-es árnyalatban, ez egy fantasztikus, krémes, folyékony highlighter, ez is egy ilyen pezsgősebb, arany, világos, tényleg világos bőrűeknek, és én ezt ajándékba kaptam, mennyire gyönyörű szép árnyalata van neki, felveszem a szivacsal, és utána pedig kimondottan, ahova a highlightert mindig felviszem. Ennek egy nagyon természetes fénye van, elegáns, kicsit a dekoltásra, a kulcsontra, a vállunkra is fel lehet belőle vinni. Lefixálom ezzel a highlighterrel, amit az előbb is használtam a Melt Cosmetic-től, és lassan elérem az alját. Én ezt annyit használtam, Catrice-nél gyönyörűbb pirosítókat lehet kapni. Nekem ez már megvan régebb óta, és használom a Liquid Blush Catrice-nek, ez egy Barbie babás, rózsaszínes, igazi, tavaszias, friss. Nagyon-nagyon szeretem ezeket a színeket. Szintén csak a szívacsomat fogom használni, egy másik végét. Gyorsan eldolgozható, nem lesz foltos, tényleg nem szedi le a púdert, az alapozómat tökéletesen együtt működik, nézzétek meg, nagyon-nagyon szép, tavaszias frissesség egy kicsit az arcunknak, ez egy gyönyörű árnyalat, mégpedig az árnyalat a 010-es Pink Feelings Duo krémes szemhéjfesték a Trendy Topnak, a Dream Duo Liquid Eyeshadow. Egy fényes shiny és egy matt árnyalat, a barna, a 010-es. Milyen szép csokoládé árnyalat, eldolgozom, és elsatírozom a mélyítő vonalamban, úgyhogy egyre feljebb megyek, hogy szép átmenetet kapjak. Korrektort kijavítjuk, mielőtt felvisszük a szemhéjfestéket. Viszont én ezt most el fogom satírozni, úgy, ahogy a másik oldalon is tettem. Én használom még a bronzosítómat is, amit az előbb a Trendy Toptól, és a mélyítő vonalamban egy kicsit elsatírozom, összedolgozom ezt a két szint, és teszek még alulra is, a vízvonalam alá. A másik oldala pezsgős színű, champagne színű, fényesebb, metálos szín, a másik pedig egy barna matt, amit használ a csokoládé. Hogyha erősebbre szeretném, akkor még tettem volna rá, de ez így most rendben van. Anastasia Beverly Hills-től használok még ilyen krémes szemhéjfestéket a vízvonalamra, mert én azt nagyon szeretem ki highlightozni. Nagyon jó, kiemeli a tekintetemet, megnyitja a szememet, ez a világos szín a vízvonalra, krémes, hosszantartó Anastasia Beverly Hills. A másik szerintem szintén csak egy ilyen champagne, most minden ugyanolyan champagne színű, nagyon harmonizál. Ez a Catrice-nek a Drunken Diamonds, ez egy jelly topper, amit lehet önmagában is használni, vagy kimondottan topperként a szemhéjfestéken fölé. Igazából nekem így is tetszik, de mivel szeretném kipróbálni, ezért megmutatom nektek, hogyan működik. Nálunk 3 méteres állványon 5 darab szín is van belőle. Egy levendula, ami sajnos ki volt fosztva, de én azt még meg szeretném venni. Külön tetszik, és pluszpont, hogy van rajta egy külön kis kupak, ami meggátolja, hogy hamar kiszáradjon, mert ez egy géles állagú stick, ami egyébként igen hamar beleszáradna, és ez egy fantasztikus ötlet volt. Na most ilyen kis csavaros, csavaros, és ott van a termék, egy gyönyörű, szépen sziporkázó, gyémántosan csillogó topper, ami egyébként hűsíti a szemhéjat is, és ide, de jó érzés, nagyon jó érzés. Wow!
Ezzel, hogyha kimegyünk a napsütésbe, ami most nincs, mert nálunk esik az eső, eszméletlen fény és csillogás, hogyha felviszem a szemhéjamra, akkor pedig iszonyatosan hűsítő, ez az érzés, ez valami álom, annyira jó, és ott van egész nap, nem csúszik össze, gyönyörű. És én most arra gondoltam, hogy csillogni-villogni fogunk ma. Szerintem ez egy hiánypótló termék a nyárra, különböző színekben kapható. Eredeti L'Oréal Panorama szempillospirál, amit én nagyon szeretek, és már 3-szor vagy 4-szer is újra vásároltam, és ezzel még elkészítettem a szempillámat. Az újdonsága az Essence-nek Brow and Lift Freeze Glue Gelje, ami átlát. Szerintem tökéletes a kialakítása az ecsetnek, és hogy ilyen picike is nem olyan nagy, mint a szempillospirál. Ez sokkal jobb, tökéletes. És amikor be van festve a szemöldököm, nincs szükségem színezett gélre, akkor egy ilyen transzparent, átlátszó zselét kerestem, ami nekem annak idején volt szemöldökformázó. Ez valami tökéletes árérték arányban. Én már a 3. drogériában jártam, amikor kerestem, mindegyik neki volt fosztva, annyira felkapott, és igazuk van, igazat adok nekik, mert hogy ez egy fantasztikus termék hónap felfedezése számomra, vagyis az egyik. Majdnem el is felejtettem beállítgatni, vagy esetleg a másik oldalával. Ez nagyon jó. Ezzel kompletten el lehet készíteni a gyönyörű szemöldökünket, a gyönyörű tartós szemöldököt. Long Lasting Lip Liner. Az első volt a 020-as, egy ilyen sötétebb, lilásabb, májvásabb szín. Nagyon brutálisan hosszantartó, tényleg tartós. A másik egy új szín, amit én most vásároltam meg, az pedig a 070-es, és az pedig kicsit nyúrosabb, inkább hozzám passzoló, de akkor fel is vinném. Nyúdosabb, ez egy tökéletesen az én színem, én a hasonlókat szeretem, na én ezt most nem csak kontúrként vittem fel, hanem az egész számra, és ahhoz képest, hogy cserepesre van száradva, nagyon szépen krémes, hosszantartó, nagyon a trendben vannak ezek a csillámos szájfények, amit egyébként én már nem is kentem volna magamra, de valahogy felkeltette az érdeklődésemet. És tényleg nagyon menő volt ezek a nagyon nagy csillámos szájfények. Volt, amit kiszortíroztam, mert zavartak. Azt nem cség benne, viszont ez egy sziporkázó, nagyon-nagyon kellemes viseletű szájfény. A Diamond Glaze szériából egy lipgloss. Az árnyalat pedig a 020-as Poppin' Glitters. Ezt is többféle árnyalatban lehet megvásárolni, és nekem annak idején volt az Yves Saint Laurent-től is, amit utána tovább ajándékoztam, és pont nála láttam Ildikó Beauty-nál, hogy ott vannak neki, amiket neki ajándékoztam, és akkor jutott eszembe, hogy én ezt tegnap vásároltam meg, és lehetne egy hasonmása, egy olcsó verziója, úgyhogy igen, úgy látszik, hogy ezek a csillámos szájfények soha nem mennek ki a divatból. Van egy igencsak nagy fénye. Nem szeretnék belőle sokat se, hogy ne folyjon a számba. Nem szeretném, hogy elszíneződjön, úgyhogy leszedem. Harmonizál vele, gyönyörű szép. Na most ahhoz képest, hogy az arcbőröm is megviselt, az orromat is folyamatosan tisztítani kellett, mert meg vagyok fázva, a szám is cserepes. Ahhoz képest ez a smink szerintem nagyon jól sikerült, a termékek fantasztikusak. Én most azt kérdezem tőletek, hogyha látnátok engem így mondjuk élőben, akkor észrevennétek-e, hogy a sminkem tényleg azt hiszem, hogy a 90%-a drogériás termékekkel készült. Ez lenne a kérdésem. Szívből tudok nektek ajánlani. Az első nem más, mint ez a Jelly Stick a Catrice-től. Nézzétek meg, mert fantasztikus. A szemem sziporkázik, mint a gyémánt. Hosszantartó, nagyon-nagyon jó. Ezeket a szájceruzákat és a Gel Glide szériából Catrice tökéletes hosszantartó, és egyébként nézzétek meg, hogy ez a krémes, stickes jelly, hogy ott van. Másik, az pedig a szemöldök zseli, ez valami szuper tartós, fantasztikus, gyönyörű, álomszép, nagyon-nagyon természetes.
ezt tudom nektek ajánlani, de nagyon sok kedvencem van itt. Szóval ez a púder, ő már régebb óta megvan nekem egy jó pár hete. Trendy Tap, 100% ajánlás. Nagyon jó Trendy Tap krémes szemhéjfestékét, és nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Egy high-end termék, de most a napokban teszteltem és használom Anastasia Beverly Hills Highlighting Duo Pencil, gyönyörű tartós, krémes, szuper. Ja. Nagyon szívesen megmutatom nektek az én kis kedvencemet, leginkább most, hogy indul a nyár és a szezon, a fagyigépemet, hogy használom, milyen van nekem, trükkök, praktikák, mert hogy már egy éve vásároltam, rengeteg mennyiségben készítettem tavaly is, folyamatosan használva volt ez a gép, és most hoztuk le újra, elővettük, használtam is már, és most is szeretném majd veletek együtt használni, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, akkor gyertek velem a konyhába, és akkor megmutatom nektek, hogyan működik ez a gép. Bizony, akkor készítsük el együtt a fagyit, a hozzávalókat itt láthatjátok. 100 g cukor, 225, én most itt 275 g epret használok, citromlébelem, habtejszín, amiből is én mindig ezt a ráma krémét veszem. Az a legfontosabb, hogy 19%-os zsírt tartalmazzon, és ne többet, 30, mert akkor nagyon zsíros lesz a fagyink, így lesz a legfinomabb, én már kitapasztaltam. 19%-os, és én mindig ezt veszem a rámától. Ez bármilyen szirup lehet, én most itt egy vaníliás ízesítésűt teszek bele, mert ez általában mindenhez passzol. Ez, amit itt láthattok, ez kell nekünk majd, ez a Air Bear Ice főzés nélküli. Úgyhogy ez a leggyorsabb. Szóval mutatom nektek ezt a fantasztikus gépet. Itt van a Ninjától, amit én tavaly vettem azért, mert szerettem volna én készíteni magunknak és a gyerekeknek a fagyit. Imádják, melyik gyerek ne szeretné, és azóta én rendszeresen használom. Télen el volt téve, akkor nem volt nekünk fagyi, viszont most újra előkerült, úgyhogy szeretném nektek megmutatni. Különböző programok is vannak rajta, elkészíthetünk vele, lehet vele fagyit készíteni, meg sorbet, milkshake, gelátót, és lehet hozzáadni extrákat is. Na most nagyon könnyű az elkészítése ezeknek a fagyiknak. Én rendszeresen használtam a tavalyi évben is, és most is. Az egy limitált kollekció volt a tavaly, de most is mindenféle színben, és különböző gépek is vannak a Ninjánál. Ezt alapból adják hozzá, hogyha valaki rendel 3 darab ilyen dobozt, amiben 3 különböző fagyit lehet elkészíteni, és erre szükségünk van, mert csak ez passzol bele ide, amiben bele kell tenni, hogyha elkészül. Na most tegnap előkészítettem nektek az epres fagyit, amit én most el szeretnék készíteni a Ninja gépembe, és egy másik adagot is már előkészítettem, megmutatom nektek, de ez a nutellás Kinder Buenos, erre kíváncsi leszek, most készítettem először, láttam egy receptet róla, 400 ml tej, én egyébként ehhez egy zsírosabbat, 3,5%-osat használtam, 2 darab óriás kanál Nutella, és holnap, amikor majd elkészítem a gépbe, azután kell majd belerakni a Kinder Buenót, úgyhogy a Kinder Buenót még nem vettem meg, megmutatom nektek. Hogy még krémesebb legyen, és hogy tényleg jó legyen a fagyink, a másodjára, akkor ezt a gombot nyomjuk meg. Nagyon szeretem ezt a fagyit. Hát igazából egy családnak talán 2 napig elég, de 3 ilyen tároló van nekem, és különbözőeket szoktam egyszer. Egyébként még a gyerekek kívántak tőlem vaníliásat is, úgyhogy az lesz még, amit ma csinálok. De finom, ezt nézzétek meg. És isteni finom. Azt hittem, hogy tegnap sok citromot használtam, de nem. Mennyei gyerekek, én ilyet, úristen. Egy fagyizóban nem ettem még, csak Olaszországban. Már voltam a gyerekekkel a könyvtárba, és ott volt ez a fagyi és szorbé. Nagyon sok inspiráló recept van benne, de amit én szerettem volna, az a klasszikus tölcsér, ilyen mézes tölcsér, és nekem ehhez van egy gépem, amit még tavaly vettem a Lidlbe, és nagyon jó recept. Itt vannak az összetevők és a kellékek, amire szükségünk lesz majd, hogy elkészítsem ezt a nagyon finom tölcsért. És én ezt a gépet, amit a Lidlben vettem, Lidl vagy Aldi, ez is hozzá volt a setben ehhez a géphez, amire fel kell majd tekerni a
tésztát, 50 g porcukor, 80 g liszt, és itt van a 2 darab tojásfehérje, amit külön választottam a sárgától. A sárgára majd a csokoládé vagy a vanília fagyihoz lesz szükségem, 3 evőkanál víz, 75 g vaj, ezt fogom használni, amit tegnap is az epres fagyihoz, ez a vaníliás szirup, és ebből is kell bele egy kanállal. Úgyhogy itt vannak a hozzávalók, lássunk is neki. És akkor mehet a hűtőbe, 15 percig hagyni el. Olyan krémes, olyan finom, hogy valami isteni. Holnap megcsinálom a Kinder Bueno-sat, és előkészítek majd egy vaníliásat, vagy egy csokisat is, és én ezt most megeszem, csinálok egy pauzét, kicsit megpihenek, és utána pedig folytatom tovább a pakolást, majd mutatom nektek. Egyszerűen mennyei ez a fagyi, amire szerintem érdemes odafigyelni, hogy a receptet kövessétek. 19%-os habtejszint javaslok a 30-35 helyett, ezzel sokkal finomabb, és a vanília szirupot azt helyettesíthetitek más sziruppal is, de mindenképpen legyen valami vanília aroma, esetleg vagy bourbon vanília, mert sokkal jobb ízt ad neki, és ez nekem egész szezon alatt megy, szóval májustól egészen szeptemberig folyamatosan használom, úgyhogy ez a gép, ez nekem nagyon megérte, mert nem csak a konyhában áll, hanem rendszeresen használva van, és akkor jó itt vagy, hogy kívánok. Káosz pur könyvek, amiket rendeltem Vinteden, németül. Ruhák tavaszra és nyára átnézni, ő például még új, ezt az akcióban vettem a Zarából, egy egyszerű nadrág, parfümök, ez tele van parfümökkel, és ezt szeretném szerintem minden nap egyet kipróbálni és tesztelni, akár egy ilyen sorozatot is indíthatok az Instagramon, hogyha szeretnétek, hogy mindennapos teszt, és akkor én eldöntöm, hogy megtartom, vagy megye. Hátul kartondobozban vannak még koreai arcápolási termékek, amiket kaptam Erikától is, sokat már használok, és én magam is rendeltem az egyik oldalról. Mutatom nektek, én ezt is szeretném egy külön videóban majd nektek bemutatni, mert imádom a koreai bőrápolást, egyébként Dermalogica, az Ultra Calming széria. Sminkek vannak itt, gyerekek, miniatűrök, próbák. Én ezt már egyszer kicsomagoltam, láthattátok egy unboxing videóban. Aki szereti ilyen hasonló videókat, nézze meg. Jaj, de gyönyörűek. Kaptam mindet Bernitől, és én olyan boldog vagyok, hogy szavakkal le se tudom nektek írni, hogy Molton Brown, egy ilyen mini eau de toilette black pepper. És itt van, ezt már használom, a Jisoo hajspré, hajparfümét. Úristen, egy álommennyei illat a hajamba. Annyira csodálatos. Jézusom, Dior Forever Skin Glow. És van itt több is. Giorgio Armani. És én azt az egyet használom, már hónapok óta el fog fogyni lassan. Rúzsok, Dior, Pat McGrath, szájceruzzák, Urban Decay, eyeshadow stick, imádom a krémes eyeshadow stickeket, és én ezt még csak most veszem észre. Figyeljük. Wow! Itt konkrétan egy fél Sephora található csak ebben a dobozban, és ezekben a fiókokban tárolom én a sminkeket, ruhák vannak is szintén csak, strandtáska, mert a hétvégén voltunk fürdeni. Ez egy márvány saktábla, amire még helyesen rá kell helyeznem igazából. Majd ezt meg kell néznem, hogy hogyan. És hát itt rendet kell tenni. Sminkek, mutatom a parfümöket is. Valentino van itt egy-két darab. Másik Donna, hogyha jól tudom.
Valentino, ez is Valentino parfüm, Miss Dior, 2 darab Yves Saint Laurent parfüm, Black Opium, és az egyik intenzívebb, a másik kevésbé. És vannak itt testpermetek is, mint például egy óriási mennyiségű 68-as Cherry Rose a Brazilian Crushnak. Azt hiszem, hogy ez egy jázminos illat, igen, de hogy nagyon hasonlít a Baccarat Rouge-hoz. Szerintem ez az, ami nagyon hasonlít. Van még itt egy, hogy ez egy Narciso Rodriguez pudré, vagy valami hasonló lehet. Van itt egy Kenzo valahol. Itt Kenzo. Ez nagyon finom illata van. Még Cherry Rose 48-as, és ott van itt egy Lattafa, amit szerintem sokan ismerhettek már, és ez egy tényleg nagyon szép fiatal nőies illat, amit én imádok, de ebben már csak ennyi van, a 62-es, még egy 40-es, és van még egy lila is, azt Bernitől kaptam, úgyhogy egy jó pár Sol de Janeiro testpermet így a nyár előtt. Lancôme Trésor La Nuit, nagyon szép illat, amit nem szeretek, vagyis újra kell teszteljem, mert egyszer megvolt, és én azt kiszortíroztam, a 71-es, valamiért a Macadamia Dio az annyira nem az én. Nem tetszett nekem abszolút. Egy régi kedvencem, amit nagyon régen évekkel ezelőtt emlékeket idéz bennem, akkor használtam én ezt a parfümöt az Yves Saint Laurent-től. Van itt többféle, egyet már ajándékba adtam barátnőmnek, de ez a Carolina Herrera Good Girl Blush. Nekem az nagyon tetszik, és ilyen testspray, a Good Girl, az eredeti vaníliás Good Girl illat. Itt van még egy Dior Hypnotic Poison, ez egy ilyen olaj. A szekrényben is már egy jó párat kivettem belőle, de ezt akarta nekem kibontani a kisfiam reggel, hogy ebbe mi van. Akkor ez nem a Good Girl Blush, hanem ez a Good Girl Blush Elixir. Bocsánat, ez az Elixir, és ott van benne a sima Good Girl Blush. Ő pedig az Elixir Blush, és itt van még benne egy Kajali illat, hogyha jól látom, és egy Victoria's Secret. A fiúkkal, amikor ezt kibontottuk, amikor hozta a postás, akkor úgy örültek, és azt mondta nekem, hogy anya, boldog születésnapot! Mondom, köszönöm, de anyának nincs szülinapja, de na ja. Igazából ezt úgy rendeltem, ezt az egészet, hogy így kompletten ezzel a dobozzal egy összegért tovább vettem, mert volt, aki kiszortírozta, és egyébként mindegyik szinte tele van, egyet kivéve, amit mutatok nektek, ezt nem én használtam el, hanem már ennyi volt benne, és az illető ezeket komplet kiszortírozta, mert hogy ő csak níse illatokat használ, és én ezt tovább vettem tőle, azért ennyi, és nem egyszerre egyesével vásároltam. Na most, amiket én már kiszortíroztam, és tudom, hogy ez nekem biztos, hogy nem, mert hogy én ettől rosszul lettem, nagyon-nagyon nem voltam jól. Tudom, hogy ez eredeti, azt is tudom, egyébként nagyon nehéz, és a csomagolása is gyönyörű, de az illat nem nekem való, és én ezt nem fogom már magamra fújni egyszer sem, mert tényleg nagyon rosszul lettem tőle, nem az én világom. Ami nem igazán győzött meg, és egyébként nem rossz maga az illat, nem, de hogy nem nekem való fiatalabbaknak. Kicsit designer, nekem egy szintetikus designer kimondottan, úgymond oké, semmit mondó illat. Victoria's Secret 10 Candy Noir, őt még nem próbáltam ki, most csomagoltam ki, és látom csak, és itt van a Good Girl Blush, ez egy finom, tavaszias Kajali, ez pedig a Love Fest, egy serres illat. Bizony, úgyhogy ezek vannak itt nekem, kérem szépen, amiket én úgy terveztem, hogy minden egyes nap fogok majd tesztelni. Itt van még egy próbát, és kaptam hozzá ajándékba, Paco Rabanne ajak szájfények vagy rúzsok, nem Balenciaga, hanem Guerlainnak, bocsánat, az Aqua Allegoria szériából a Flora Bloom Forte. Na most ez egy nagyon gyönyörű, nőies, virágos, hosszantartó illat, és ez egy 7 millis vagy 7,5 milli miniatűr, amiket én előnyben részesítek, mert én ezt már olyan sokszor használtam, és nézzétek meg, hogy még mennyi van benne. Nekem egy ilyen is hónapokig elég, főleg, hogyha van választékom, és van jelenleg. Kérdezték tőlem többen is, hogy Niki, mi van rajtad, úristen,
ajánlottam, megszagolták, nagyon-nagyon tetszik mindenkinek. Most jött a napokban igazából a Tom Fordnak az Electric Sherry-je, 7,5 millis. Ez egy gyönyörű unisex illat, ő is egy 7,5 milli miniatűr, imádom a miniatűröket, nézzétek meg milyen cuki. És bizony, Tom Ford szájfény, papírok, minden itt a káosz, hát ezt meg kellett, hogy mutassam nektek, ne haragudjatok, jelenleg ez így néz ki, viszont én meg fogom nektek mutatni, hogyha itt minden el van pakolva, hogy az, hogy fog kinézni, és büszke leszek magamra, hogy végre megcsináltam. When my days are, I might just fall in love. I know the DJ and I love this song. Me and you and the night feel so young. Every single moment has led up to this one. Whoa, did the stars align? Whoa, maybe it's a sign. We should do tonight again, even in another lifetime. Find me there, and let's do tonight again. Mutatom nektek az én sminkes sarkomat, ami egyébként már egy pár napja elkészült, viszont azóta megint jött ide egy-két dolog, mégpedig mutatom az asztalam alatt van egy doboz, amiben tárolom azokat a termékeket, amiket kiszortíroztam. Itt van az asztalom, jelenleg így néz ki. Telefonom épp tölt rajta. Igen, ez egy komód, amiben vannak nekem a ruhák, az ékszerek és mindenféle tartozékok, ez ilyen mindenes, itt felül pedig egy kis dekoráció, lámpa, gyertya, képek, parfüm, jelenleg ami itt van, könyvek, azok folyamatosan, amiket elolvastam az elmúlt időszakban. A gyönyörű, szépséges sarkot, hát én nagyon imádom. Így, ahogy van, igazából őszintén megmond, hát valószínűnek tartom, hogy nem lesz sokáig ilyen steril, és ilyen szép, tiszta, mert hogy itt például a függöny mögött az a garázs, ez itt a börtön, hogyha így nézitek, és oda van húzva, akkor a börtön. Úgyhogy én, hát na, nem tudok mindenbe beleszólni, szeretném, ha ilyen steril maradna, de nem biztos. De ilyen szép utoljára a képet így megtartom magamnak, le is fotóztam, már az Instagramon posztoltam is nektek. Úgyhogy igen, én szeretném lezárni ezt a videót, köszönöm, hogy itt voltatok, hogyha van bármilyen kérdésetek, azt nyugodtan tegyétek, lent a kommentárban találkozunk, és hogyha szeretnétek, akkor máskor is készíthetek hasonló jellegű videót, vlogot, amit csak szeretnétek bármilyen témában, amit titeket érdekelhet, akkor nyugodtan várom a kívánságokat. Tervezem majd a jövőben az ecseteket is kiszortírozni, az ékszereket, a ruhákat, könyveket szeretnék nektek mutatni még, és bármi, sminkek természetesen, a beauty az marad. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hamarosan hozok egy újabb videót, addig is vigyázzatok magatokra, puszilok mindenkit, sziasztok!